Szia! Ebben a videóban azt szeretném neked megmutatni, hogyan tudsz az Eat Rewards-ra regisztrálni. Tehát miután megkaptad a linket, arra kattintva egy ilyen oldal jelenik meg, és itt a Join feliratra kattintva tudsz feliratkozni. Itt nagyon fontos megjegyezni, hogy mindenképpen csak akkor kezd el a regisztrációt, ha be is tudod fizetni a pénzt, amihez a Pénza számla kell. Ez azért fontos, mert hogyha ezt simán csak beregisztrálsz ingyenesen, és 15 percen belül nem tudod befizetni rá a pénzt, akkor elveszíted az ajándékbideket, tehát körülbelül fele annyit fog érni a pénzed, mint amennyit érhetne, hogyha 15 percen belül befizeted a pénzt. Tehát erre nagyon-nagyon figyelj oda. Ezen az oldalon megkérdezi, hogy biztosan akarsz-e csatlakozni, és ez a szponzor név. Hogyha ez helyes, akkor a Continue gombra kattintva tudsz tovább haladni. Ki kell választanod az országot. Ugye itt most Hungary-t választjuk, utána megint a Continue, utána le kell lokézni. Jó, first name, itt ugye meg kell adnod a vezetéknevet, hogyha van középső neved, akkor azt ide kell beírnod. A last name ugye a vezetéknév, company név, ezt nem kell megadni. Az utca címet kell megadni, tehát utca házszám, utána a város, city, postalcode, irányítószám, telefon country code az plusz 36, hogyha Magyarországon élsz, a telefon area code, hogyha mobil számot adsz meg, akkor 20, 30 vagy 70-es, utána pedig csak a számokat kell írni, az e-mailedet kétszer be kell írnod, e-mail cím egyszer, kétszer, ugye ez azért van, hogyha hibázol, akkor figyelmeztessen rá. User nevet kell választani, ez az a név, ami a rendszerben benne lesz, és itt meg kell adnod kétszer egy jelszót, ezt nagyon jegyezd meg. Tehát csak szám és betű szerepelhet benne, a különleges karaktereket felkiáltva, kötőjelzőket hagy ki, és a kicsi nagybetű az pedig fontos. Jó, itt még egyszer meg kell erősítened a jelszót, ez azért fontos, hogy nehogy elfelejtsd vagy eltévezd. A display name az az, ami meg fog jelenni, tehát itt jelen esetben például a KMD Tomi. Itt bármit kitalálhatsz magadnak, ami azonosít téged, illetve fontos, hogy itt a fizetést kinek utalják ki. Itt célszerű ugyanazt a nevet betenni, ami fönt volt, tehát először ide a keresztnevedet írod, aztán a vezetékneved ékezetek nélkül, tehát fontos, hogy minden, amit itt kitöltesz, ékezetek nélkül legyen. Jó, ha ezzel készen, akkor a Continue gombra kattintva tovább tudsz menni. Ha gondolod, akkor meg tudod jegyezni a jelszót. Ugye ezen az oldalon tudod ellenőrizni, hogy az adatok helyesek-e. Itt kiírta például, hogy ez a username, ez a felhasználó névben foglalt, tehát válasszunk másikat. Úgyhogy most másikat kell választani. Tehát újra megkérdezi, és hogyha korrekt a dolog, akkor Create my free business center, és hogyha ezt kiírta, akkor átjutsz erre az oldalra, ezzel nem kell foglalkozni, mert azt írja ki, hogy ez nem érvényes, vagy blokkolták ezt az accountot, de click to go back, ezzel visszamész, és utána a login gombra kattintva be tudod írni a nevedet, és itt már benne is vagy ezen az oldalon, ugye upgrade now, felupgrade-eljük, és itt be tudod jelölni, hogy melyik csomaggal szeretnél, és itt lényeges, hogy ha a Pénza számládról fizetsz, akkor csak a havi díjat fogja levonni, hogyha kártyáról fizetsz, akkor pedig a teljes összeget vonja. Jó? És
és itt egy Silver csomagot választunk, később majd felminősítjük. Kiválasztjuk a Diamond csomagot. Jó, itt megkérdezi, hogy melyik országból. Hungary, ugye itt kiírja az adatokat, hogyha helyesek, itt az e-mailt meg kell még egyszer erősíteni, ez fontos. Különben nem enged tovább, vagy visszadob ugyanerre az oldalra. Hogyha minden helyes, akkor Continue to Payment Page, tehát átmegyünk a fizetés oldalra, és itt lehet kiválasztani, hogy milyen kártyával szeretnél fizetni, és akkor itt van egyébként az Alert Pay-t kell választani a Paze számla létrehozása után, tehát az Alert Pay számla ból lett most a Paze-a, tehát ez teljesen jól megy. Solid Trustot nem próbáltuk, lehet, hogy az is működik, de mivel mi most Mastercarddal dolgozunk, ezért ezt választjuk. Tehát itt tudod kiválasztani, hogy milyen kártyát választasz, de Mastercardot kiválasztva, ide írod be a kártyán szereplő 16 jegyű számot. Itt kell megadnod ugye a lejárati dátumát, először a hónapot, aztán az évet, ide a kártyán szereplő keresztnevet, aztán a vezetéknevet, a kártyán szereplő névhez tartozó címet, utca, házszám, utána a város, utána irányítószám, jó, ez a saját mobilszámodat 0036-tal érdemes kezdeni, illetve a kártyán szereplő háromjegyű biztonsági kódot, ami a hátulján van, ugye ez a CVV kód. Jó, és itt leírja, hogy ha a Continue gombra kattintasz, akkor ugye le fogja vonni ezt az összeget, tehát ez nagyon fontos, hogyha megcsinálod, akkor utána az utalás elindul. Jó, úgy látszik, hogy ez a fizetés is sikeres volt, és itt látszik is, hogy sikerült belépni erre az oldalra, de itt most elmegyünk a zikrewards.com oldalra, és ellenőrizzük is, hogy sikerült a regisztrációnk. Jó, tehát látszik, hogy beengedett a rendszer. Ezzel az első lépést megtettük.